Én itthon vagyok ezen a tájon. Húzzák bárhol is a határt, nekem itt ez a föld a szülő hazám. Az összes gyökerem itt kanyarog alattam. Itt, ahol kedves emberek élnek, ahol engem megértenek. Minden egyéb csak idegen föld. A hazát nem kell a térképen keresni, azt a lélek és a szív határozza meg. Az egyik legjobb barátnőmet, Lilit, egy gyalogtúrán ismertem meg. Akkor még nem tudtuk, hogy egy idősek vagyunk. Egy nap különbséggel láttuk meg a napvilágot. Az évek során sok időt töltöttünk együtt. Én megmutattam neki Muravidéket, ő pedig sokszor hívott át magához Szalafőre vagy Szentgotthárdra. A külhoni magyarokkal való összetartás Szalafőn, ahol felnőttem, mindig nagyon szoros volt. Rengeteg programot, összejövetelt szerveztünk a szomszédos határmenti testvérfalvakkal. Így ismertem meg Szarát. Kezdetekben csak különféle alkalmakkor találkoztunk, ám ahogy egyre többet láttuk egymást, kialakult köztünk egy felettébb szoros baráti kapcsolat. Településeinket egy erdei út köti össze, így gyakran biciklivel kerestük fel egymást, vagy találkoztunk a 179-es határkőnél. Bele sem gondoltunk, hogy milyen szerencsések vagyunk, hogy sem határőrök, sem rendőrök nem igazoltatnak. Szabadon találkozhatunk. Az élet volt, hogy nagyon messze sodort minket egymástól, bár mi ezek ellenére is kitartottunk. Sosem tekintettem máshogy Szarára, csak mert Szlovéniában él. Az anyanyelvünk közös, a barátnőm ugyanannyira magyar, amint én vagyok. Barátságunk azért különleges, mert más-más környezetből jöttünk, mégis egyformák vagyunk. Nem tudhatom, hogy másnak e tájék mit jelent, nekem szülő hazám itt elángoktól lelt. Belőled nőttem én, mint fa törzsből gyönge ága, s remélem testem is majd e földbe süpped el. Az elmúlt időszak sok megpróbáltatással járt. Amit eddig természetesnek véltünk, az most szinte kiváltság. Egy évvel ezelőtt még elképzelhetetlennek tartottuk azt, hogy visszakerülnek a határzárak. És most megtapasztalhattuk. Az anyaországunktól való elzártság ráébresztett bennünket arra, hogy mennyire felbecsülhetetlen is a szabadság, amit eddig magától értetődőnek vettünk. Nehéz volt. Nehéz volt hónapokon keresztül minden egyes nap arra kelni, hogy nem láthatjuk a barátainkat, a rokonainkat, s azt sem tudjuk, hogy ez meddig fog tartani. Talán így éreztek őseink is 100 évvel ezelőtt. Itt születtél ezen a tájon, itt ringatott az édesanyád, itt indultál el az útra, s itt jártad ki az iskolát. Itt élnek a barátaid, és itt találtad meg szerelmedet. A nagy világon e kívül nincs máshol helyed. Ne törődj vele, hogy mit mondanak, az vagy, akinek tartod magad még akkor is, ha szembe fúj a szél. Ne törődj vele, hogy mit mondanak, az vagy, akinek tartod magad, ne feledd el, hogy szabadnak születtél. Ne feledd el, hogy szabadnak születtél.